kapcsolatban nem volt új javaslatunk, nem volt továbblépési javaslatunk. Mi a Szakályt úgy gondoljuk, hogy nem szabad a Veritas élén tartani. Amit kérdeztél a legelőtt, hogy az eufóriából hogyan tértünk át erre a levél után, és mennyire fel volt háborodva a zsidóságnak a vezetősége. Én ugyanezt a válaszokat végighallgattam, és ekkor azt gondoltam, hogy mivel a levél megíródott, ez tényleg akceptálhatók ezek a válaszok. Sőt, még egyet elmondtam akkor lehet, nektek, hogy lehet, hogy egy ilyen utóirat kéne a levélhez. Egyébként kedves miniszter, vagy igen, tisztelt miniszterelnök úr, értse úgy, hogy Szakályt nem kérjük, Sorsokházát nem kérjük, a raktárba tessék tartani az emlékművet, kelt, mint fent. Mindenki tudja, hogy egy talmudi oldal úgy néz ki, hogy vannak mellette magyarázatok, erről beszélünk. És van az alap, és utána most a magyarázat. Így van, és mindenki másképpen magyarázhatja. De azért még egy dolgot akarnék a levéllel kapcsolatban. A levélnél azért én mondom még egyszer, a tartalmát változatlanul vállaljuk mindnyájan 100%-ba, akik megírtuk. De a tartalmán túl maga az, hogy egy ilyen levél született, annak is van egy nagyon fontos és jelentős mondjuk ideológiai része. Mert azzal, hogy a Mazsihisz közgyűlése nemet mondott bizonyos dolgokra, az egy nagyon fontos döntés volt. De azzal, hogy utána javaslatot tesz a kormánynak, és nem, ugye valahol meg is jelent ez az újság, nem alatvalói áhítattal várja, hogy a mi nemünkre majd hogy fog reagálni a hatalom. Tehát nem az történt, hogy azt mondtuk, hogy nem, és aztán ülünk riadtan és várjuk, hogy mit reagál a hatalom, hanem megelőzzük, és proaktívan teszünk egy javaslatot a kormány felé, ezzel a Mazsihisznek a pozícióját is valamilyen szinten följebb emeljük, ebbe a vonatkozásba partneri pozícióba raktuk a Mazsihisznek a pozícióját a kormánnyal, és ez független attól, hogy nem akceptáltak semmit a kérésünkből. De ezzel a Mazsihisznek az aktivitását megint csak oda tettük a közéletbe, ahova való az érdekvédelem és az érdekképviselet oldalára. Tehát én úgy gondolom, hogy ennek a levélnek ez a legfontosabb része, hogy mi fogtuk magunkat és adtunk egy javaslatot. A stílusa, meg stb. Ez mind-mind mellékes, és ma már bebizonyosodott egyébként, hogy ebbe igazam van, vagy legalábbis én úgy gondolom, hogy ebbe igazam van, hiszen ma már ezt mindenki így félre söpri, hogy hát igen, tisztelt röhög mindenki a barokkos megszólításon, meg az egész stílusán a levélnek, lehet, hogy joggal, de a tartalma meg az, hogy a Mazsihisz javaslattal él a kormány felé, és nem ezzel az alatvalói áhítattal várja a válaszokat, ez sokkal fontosabb mindennél. Azt mondják, akik tudnak sakkozni, hogy ott nem árt egy-két lépéssel előre gondolkozni, tehát kigondolni, hogy akkor ő most majd jön itt a futóval, vagy nem tudom micsoda. Tehát, hogy van-e valamiféle ilyen gondolkodás, hogy mit mondunk akkor, mit mondtok akkor, hogyha a kormány azt mondja, hogy jó, nem kell nekünk Szakály, nem kell nekünk Sorsokháza, nem kell nekünk szabadságtéri emlékmű, soha többé Jobbikost a közelünkben nem említünk, és egy zsidót látunk, megpuszíjuk. Mi van akkor, hogyha nem válaszol, de megcsinálja egyébként a dolgot, mert azt fogja mondani, hogy jó, nem március 19-én, hanem majd, ha megnyerik a választást, nyilván az mondjuk, hogy május 1-én, vagy mit tudom én, hanyadikán fölállítjuk, azt legfeljebb nem lesznek ott a zsidó képviselői. És szóval mi van akkor, ha viszont még néhány ilyen nagyon, hát ilyen provokatív választ kapunk, mint amit most a Lázár küldött ezzel a húsvétos cuccal? Szóval, hogy van-e valami előrelátás nálatok? Azt javasoltam a rabbi úrnak, beszéljen a Pészakról inkább, és akkor nincsen semmi gond. Azt gondolom, hogy ezt ne értse senki félre, hogy a kivonulás szabadság, nem erről beszél. Na, nem. Tulajdonképpen én optimista vagyok, de én még az Orbán levele után is optimista voltam. Le is hülyéztek sokan egyébként, hogy most én miért gondolom ezt pozitívan. És miért? Hát két dologért. Egyrészt az Orbán az elmúlt 4 évben ilyen stílusú levelet, stílus is ugye számít, hát a miénknél is számított, kaptunk érte eleget, ilyen stílusú levelet még nem írt soha senkinek, se szakszervezetnek, se más szervezetnek, ennyire udvarias, de nagyon udvarias barátság, most nem a húsvétről beszélek, stílusában mondom. Stílusában egy rendkívül udvarias levelet írt. Ezt lehet felfogni valami jelzésnek. És a levél végén ő arról beszél, hogy majd a választások után valamiféle párbeszédre van szükség. Mi úgy gondoljuk, és akkor, hogy sakkozzunk tovább, hogy mi hoztunk egy határozatot,
mi ahhoz tartjuk magunkat. Tehát ez egy nagyon fontos kiindulási pontunk. Mi mostan ugye azt mondtuk, hogy távolságot tartunk a kormány holokauszt megemlékezéseitől, és mi e szerint járunk el. Elkezdtünk 3 aktivitást csinálni, ami mind a 3 nagyon fontos. Az első, és talán a legfontosabb, hogy elkezdtük megszervezni idézőjelbe a saját holokauszt megemlékezéseinket. Ez most fog kezdődni, ugye már mondtam, március 19-én a Dohány utca előtt, és ez fog folytatódni. Hány órakor, ha jól értem, ez a kérdés? Jó a kérdés, nem tudom. Nem tudom. Figyelni kell az ATV-t. De biztos mindenkinek jár az új élet, és mindenki nézi a Facebookunkat, úgyhogy ott rajta lesz meg a honlapunkon is, tehát igyekszünk jól meghirdetni, ez az én hibám, hogy nem tudom a pontos időpontot, elnézést. Tehát ezzel fogjuk indítani mondjuk úgy a hivatalos megemlékezés sorozatot, végig fogjuk csinálni azokat az eseményeket, amelyeket végig szoktunk minden évben csinálni, 53 városban, hát szinte úgy, ahogy a vonatok indultak el annak idején Auschwitz felé, mindenhol lesz egy mártír megemlékezés, és azon túl is, mivel kerek évforduló van, tervezünk egyéb korábban nem szokványos programokat, és nagyon jó lenne, hogyha minél többen eljönnének rá, és az is nagyon jó lenne, hogyha nem csak zsidók jönnének rá el, hanem nem zsidók is jönnének rá. Még államtitkárok is. Akár igen, mi most erre a 19-ére szándékosan nem csinálunk protokollistát és protokoll meghívót, mert hát kár is lenne. Azzal együtt minden pártnak, kivéve Jobbik, minden pártnak az elnökének, beleértve a Fidesz elnökét is elküldjük a meghívónkat azzal, hogy várunk mindenkit, zsidót és nem zsidót ezekre a megemlékezésekre. Ha jól emlékszem, egyszer a Frankelban voltunk a Navracsicsal egy beszélgetésen nálatok. Ez még nem sokkal a 2010-es választások előtt volt szerintem. Én végre nem emlékszem. Még a választások előtt volt, már Navracsics sejtette, hogy ő nagy ember lesz, és mi is sejtettük, de hát még azért nem volt az. És te azt mondtad, ott a közönség elég ambivalens volt azzal kapcsolatban, hogy szereti a Navracsicsot vagy sem, inkább a sem felé hajlott, és te azzal magyaráztad az ő meghívását, hogy hát Veszprémben, jól emlékszem, mindig ott szokott lenni a mártír ünnepségeken, és ott milyen normálisan viselkedett és beszélt, és hogy ez neked mennyire rokonszenves volt, hogy valaki a konzervatív oldalról tulajdonképpen emberi hangon szólal meg. Na most a Navracsics szól, hogy rabbi, szeretnék jönni. Mit mondasz neki? Először is szeretnék visszatérni arra, mint az András mondott, hogy azért ezek a minden évben a deportálások időpontjához köthető mártír megemlékezések, azért ezt most már évtizedes múltra visszatekintést lehet látni benne, mert hogy azért ezt megtartjuk, régebb óta ez nem egy újdonság. Én azt gondolom, ami újdonság és előrelépés, és ami nekem nagyon pozitív, az oktatással kapcsolatban nagyon-nagyon régi harc folyik a tanrendben való írók, költőknek a beemelésével és kihelyezésével, tehát hogy Nyírő, Vasalbert ki kerülhet bele, és ki ne kerüljön bele. És volt egy pár olyan megjegyzés, ami a zsidóságot is, hogy bármilyen módon a nem zsidó általános iskola és gimnáziumban levő oktatásban valahogy megjeleníteni a oktatásnak a menetében. Én csak azért szeretném elmondani, hogy miben tekintünk, vagy miért nekem ahogy a nagy politikára nézve negatív az érzés és a visszajelzés, ugyanilyen ellen véleményem van abból a szemszögből, hogy kiküldtünk mi is egy ilyen ajánlást, hogy minden gimnáziumban, általános iskolában szívesen szervezünk megemlékezést, visszagondolást túlélővel, rabival, történelemtanárral, és egyre több olyan visszajelzés érkezik, amiben igenis élnek ezzel a lehetőséget. Tehát azt gondolom, hogy ez az előre lépés, hogy mindenképpen az oktatás és a nevelés, akár legyen ez hitoktatásról, elég kell mennünk, hogy a következő generáció úgy nőjön föl, hogy egy olyan út felé vesse az irányát, ami talán hasznosítható a magyar társadalomnak. A kérdést nem szeretném megkerülni. Én azt gondolom, hogy próbáltuk, a zsinagógában soha semmilyen politikai aktivitást nem engedtünk meg. A zsinagóga után, kiduson, beszélgetésen természetesen, hogy időnként feltűnnek mindegyik oldalról, kivéve a Jobbik, olyan személyiségek, akik azt gondolom, hogy mindenképpen a mi közösségünknek, a mi zsidó